Sziasztok, ez a JRPD csapat, és ez ismét egy random játék lesz, megint ezúttal nem a miniklipről, hanem hozd meg az Y8-ról, mert hát igen, olyan is van. És hát jó, kezdjük! Én még nem játszottam vele, Dávid már igen. Ja. Én vagyok player 1. Hogy ilyen grafika? Ez valami... Mi a fasz? Grafikája fos, de mi a játékos? Hát ez kurva jó grafika. Hát ez meghalt, jó. Mert ez nagyon könnyű volt. Második szint. Most az PS2 vagyok? Nem, aha. Azaz. Kihalt. Fox. Mi a fasz csinálsz, te hülye? Bocsánat a lagbőrökre, hogy hívják? Ez a videófeltöltések miatt van. Jaja. Úristen, tényleg rohadtul lag. Jó, akkor nem tudom. Mi a fasz? Ha nem akartok ilyen videót, akkor jelezzétek is folyamatosan egy ilyen videót. Én azt mondtam, hogy szerintem ezt nézni nem is lehet élvezetes. De viszont játszani nagyon jó, szóval. Mi? Ja, dumálok a nézőknek. Ja. Hogy játszani nagyon élvezetes. Szar helyen vagyok. Ez jó. Én túléltem. Én is. Uzi. Normál, beleestem a izébe. Öngyilkos lettem. Na jó, mindegy legyek. Vesztettünk. Ez a játék szerintem is, hogy így videóban unalmas lehet, de én azért ebben is lehet. Ezért lesz ez a videó csak egy 5 perc, tehát... Ja, vagyis hát ennek a résznek mindjárt is jövő. Majd amúgy a következő játék, amivel játszani akarunk, az lesz majd vagy a Sports Heads baseball, vagy a Stickman tennis. Szóval ezt még úgy nem döntöttük el. Ne lőjél már amúgy szét folyamatosan a végén. Én amúgy szeretem ezt a játékot, csak az a baj ezzel, hogy tényleg nem annyira élvezetes játék. Vagy értve. Hát, hogy a nézők szerint. Ányit kilöttek. Én meg már alapból leestem. Hát, 1 perc múlva vége a videónak. Szóval, bocs, hogy ez most ilyen nagyon rövid lesz csak. De legalább gyorsan megy fel a videót. Ezután lehet, hogy lesz majd Broforce, de nem biztos. Az jobb játék, mint ez. Hát sokkal. Ja, mert ez ilyen uncsi. Már egy idő után rohadtul. Ja, mert ugrálsz, ütsz. Jó, hát a Broforce sem sokkal külön, de az legalább élvezetesebb. Sokkal, tehát aki filózik, hogy Broforce vagy ez, egyértelműen Broforce, tehát... Igen, az tényleg. Tehát a Broforce az... Jó. Az ennél tehát sokkal jobb. Hát ennek a videónak
itt is lenne a vége, ha tetszett, dobj egy lájkot. Mi volt? Ja, és esetleg, ha mégiscsak nagyon tetszett volna nektek ez a videó, és ez a játék, akkor mondjátok, mert akkor még lesz, természetesen. Na de, mi voltunk a JRPD csapat, sziasztok!